ezt megbeszélhetjük volna telefonon. Hát vigyázz magadra is. Jó. Péterben nagyon a szabadokban. Akkor is, amikor megtudta, hogy látta a erdőt, és azt az életben van. Nem is volt, hogy mondani akarna valamit, és nem tudjuk Amikor Olga késő este hazaért, Tamás még éppen van. Már alig várja, hogy megtudja, hogy zajlott a beszélgetés Péterrel. Nem a postásra, kire válik este 10-kor? Nem mondtam. Annyira fáradt vagy. És legalább megértem, tudod előzőjét? Annyit mondok a vonapon. Végigvártam. És ráadásul késő. Miért nem bírsz a fejévi telefonra? Ezért le kellett mennem is holtra. Nem tudom, hogy kire nem akartam. Nem kellett volna, mert hülyeségedről nem akar beszélni. Helyek kellett volna neki. Mert rám megbízottad, hogy erről meghal. Mit nagyon mondjál? Hülyeséget, hogy elmondani. Nem hülyeség. Többleteszed a házasságot, de pedig Én nem akarom többet. már nem is mondani. Nem igen. Nem úgy nézett ki. Hát az óvod, így nézve mindnek óta. Ez az, hogy